Na hát, sziasztok srácok! Ebben a videóban a Sikoly legelső részének fogjuk kibeszélni a karaktereit. Igazából ez egy sorozat lesz, igazából az összes film karaktereit ki fogjuk beszélni. Most jelenleg még csak 6 van, de ugye jönni fog majd a Sikoly 7, majd akkor azokat is ki fogjuk majd beszélni. Igazából kezdjünk is neki. Akkor a legelső karakter szerintem legyen mondjuk az igazgató. Szerintem az igazgató, hát én igazából nem mondanám a legerősebb karakternek. Est meg ad, biztos nem adok neki, szerintem még hát B-t nagyon nehéz, mert igazából a film az nagyon jó, és ugye a karaktereket ugye így nehéz ugye így mérlegelni, ugye. Nekem ugye az igazgató szerintem vagy B, vagy C. Csak ugye nem szerepelt úgymond olyan sokat szerintem ahhoz, hogy tényleg így megkedveljem a karakter, de nyilván nem így kedvelek meg egy karaktert, hogy mennyire több a játék ideje a filmben. Vagy ezért vannak itt karakterek, akik nem szerepeltek sokat, az mégis S vagy A. De szerintem rakjuk egyelőre B-re, mert azért szerintem egész jó, de nem mondanám a legjobbnak. De majd így fogjuk majd mérlegelni. A következő karakter legyen mondjuk a sheriff. Fú, hát ez nehéz, mert ugyanaz a véleményem, mint a igazgatóról, nem szerepel, úgymond nagyon sokat. Szerintem gyengébb a karakter. Nem fog meg a karakter, de nyilván azt teszi, amit kell, tehát nem is azzal van a baj, csak szerintem C. Ez a baj, hogy ez tényleg hiányosnak érzem. A következő karakter legyen mondjuk Kenny. Ugye a Kenny az egy kamerás igazából, összesen azt hiszem, hogy 2 kamerás van talán, de az elsőben csak egy van, nyilván. Az a durva, hogy ez a karakter amúgy, ez se szerepel úgymond sokat, tehát igazából ugyanannyi szerepel, mint az előző 2, de amúgy nem mondanám rossznak a karaktert. Igazából volt egy 2 beszólás, ami non vicces volt, de szerintem B. Szerintem B, igen. Következő karakter legyen mondjuk Tatum Riley. Amúgy nagyon jó a karakter, amúgy el kell mondjam, nagyon jó a karakter. De annyira idegesítő, hogy az hihetetlen. Emiatt nem akarom felrakni az A-ba. De amúgy nagyon jó karakter. B. A következő legyen mondjuk Randy. Hát... Tehát Randy Mix. Hát mondjuk ez a karakter elég jó. Elég jó ahhoz, hogy szerintem eddig legjobb karakter szerintem, amit most így felraktunk úgymond a tier listbe. De nyilván nem a legerősebb karakter, tehát igazából mindegyik filmben van egy olyan karakter szerintem, aki nagyon okos. Tehát tud mindent, mindenről, azt a végén pórul jár, de nem eléggé. De szerintem elég jó a karakter, tehát ahogy így mondja, hogy mik a túlélés szabályok, meg a filmekről annyit tud mondani, meg minden. Hát szerintem ez egy A. Hát egy A. S az biztos, hogy nem, mert az nem elég erős, de az A-hoz igen. A következő Gale Weathers. Szerintem ez a karakter az első részben nagyon idegesítő, de mondjuk szerintem a másodikban is, mondjuk ott nem annyira, de itt az elsőben nagyon, hogy mindenhova oda megy, megtámadják, hogy a Sydney-t, azt oda megy izélni, hogy mi történt, megsérültél, nagyon idegesítő, a karakter nagyon jó. Főleg az 5-be, vagy a 4-be. A 4-be, ott nagyon jó. És Randy elé. A következő legyen mondjuk Dewey. Mindenki kedvenc seriffe. Hát elsőben nem mondanám a kedvenc karakternek, mert az elsőben még annyira nem, de amikor így filmekként halad, úgy már eléggé annál jobb karakter, ugye. Mindegyik film ad hozzá egy kis pluszt. Szerintem Dewey, hát A tierbe rakom, szerintem, mert azért esetet nem adok neki, mert az első filmben nem mondanám, de ez nem csak az első film, hanem mondjuk ha összes filmet nézem, a következő karakter mondjuk legyen Casey Becker. Na, el akarom mondani, hogy szerintem a nyitó jeleneteket nézzük, szerintem nem azt mondom a legdurvább, de egyik legdurvább open kill lett, ugye? Hát mondjuk nem mondanám hát igen, open kill nyilván, de majd lesz olyan videó, hogy kit ölt meg hogy meg ilyesmi. Így mondom biztosra, de majd lesz ilyen videó, hogy kit ölt meg. Az egyetlen egy videó lesz, azt gyakorlatilag összedek mindent. Szóval Casey Becker, hát ahhoz, hogy S-be kerüljön, az szerintem nem.
nem érdemli meg, nem azért, de szerint az a baj, hogy az A gondolkozok, csak mert a Case az nagyon erős karakter, és csak egy open kill-ben láttuk, ugye. Azt nagyon erős karakter. Azt szerintem Dewey-nál nem jobb. Tegyük el egyelőre ide. Itt jó helyen van. Na, hát most jön 3 olyan karakter, akik szerintem legjobb karakterek szerintem az első filmben, meg amúgy is, még kiderülnek ugye még egyéb dolgok. Hát legyen mondjuk az első, úgymond így a 3-ból, Sidney Prescott, hát, hogy is kezdjem? Hát nem tudok mit mondani, tehát hogy a legjobb úgymond olyan szereplő, aki mindegyik filmben szerepelt, kívülve ugye a 6-ban ma nem szerepelt, ugye az első 5-ben igen, ez a karakter ez brutális, tehát annyira jó a karakter, meg nyilván ő a főszereplő az egésznek. Hát ez nem is kérdés, hogy hova rakom. Ash. Na hát ugye, most jön a két gyilkos, hol is kezdem. Tehát akik az első filmet láttak úgymond legelőször, feltéve ha azt láttátok ugye, mert legtöbb ember nyilván az elsőt, de én például az negyediket láttam elsőnek úgymond. Kicsit sajnálom nem az elsőt, mert az első az sokkal jobb. Ez a két karakter, ez brutális, tehát nem is tudom mit mondjak. Először kezdjük Schumacherrel. Tehát Stu az olyan egy karakter, hogy vicces, meg őrült is igazából a filmben. Hát, hogy mondjam, mint a mai, úgy nem azt mondom mai tínik úgymond, de úgy viselkedik, tehát így tehát hogy nem viselkedik, meg ilyesmi, tehát hogy el van szállva magától, meg minden, tehát gyakorlatilag szarik minden. Ash. És most jön a fő karakter. Nem hiába hagytam utoljára ebbe a kis kibeszélő részbe. Ez a karakter úgy el van találva, ahogy van. Nyilván lehetett tudni így előre, hogy gyilkos, de aztán tisztázódott, hogy mégse ő az, mégse ő telefonált. De aztán a végéig kiderült, hogy mégis, és szerintem ez a karakter úgy el van találva, hogy az brutális. Tehát szerintem most nem mind Ghostface értékeljük, majd lesz egy olyan tier list is, hogy mind a gyilkosokat fogjuk értékelni. Tehát most ez nem gyilkos tier list, ez most a karakter tier list. Billy Loomis szerintem a Sikoly 1, hát nem azt mondom a legjobb, de a legjobb karakter. Tehát nekem a Sikoly 1-ben ő a kedvenc karakterem. Nyilván jön a többi film, akkor ez nyilván megváltozik. Ugye egy karakter meg fogja változtatni. Ash. És hát ez lett úgymond az első Sikoly filmnek a karakterének ugye a tier listje. Úgymond jönni fog majd a többi résszel is, tehát van még pár film. És majd jönni fog a Sikoly 7, majd azokat is kibeszéljük majd meg minden. Szóval köszönöm a figyelmet, hamarosan jövünk a folytatással. Én Zsolex voltam, és az is maradok ugye, reméljük. Sziasztok!